Sziasztok! Valamikor hozzászóltam egy TikTok tagnak a videójához, ami gyomorsav problémáival kapcsolatos volt, és ott ajánlottam neki egy gyógymódot, ami nekem bevált. És azóta is rengetegen kerestetek meg privát üzenetbe, és úgy gondoltam, hogy ebből egyszerűbb lenne egy videót csináljak, mint hogy mindenkinek ugyanazt újra meg újra leírjam. Tehát ebben a lényeg annyi volt, hogy én is évekig küzdöttem gyomorsav problémákkal, kipróbáltam igazából az összes vény nélkül kapható mindenfélét, ami egyszer létezik gyomorsavra, de igazi javulást egy sem hozott. Tehát mindenig csak ilyen ideig, óráig működött. Egész addig, amíg egyszer egy fórumon már nem jött hinnem, hogy erre egyszerűen nem létezik semmiféle gyógymód, ami megoldaná véglegesen, tehát hogy ne csak ilyen felületi kezelést kapjunk belőle. És elkezdtem utána járni, aztán egy fórumon belebotlottam egy készítménynek a nevébe, ami igazából nem minősült gyógyszernek. A neve Gastrobon igazából. Belebotlottam ebbe a névbe. Aztán gondoltam, hát most mi vajon lehet, kipróbálom ezt is. Többi után, tehát ma annyifélét próbáltam, úgyhogy már mindegy. És akkor kipróbáltam ezt a Gastrobont, ami kb. 3 hónapig kellett szedni, és utána megszűntek a tüneteim, tehát egyszerűen már nincs gyomorsavam. És a lényeg, hogy ez a gyógyszer igazából ez csak egy édesgyökér kivonat, tehát egy nagyon egyszerű készítmény, ebből készítik a török cukrot például, tehát egy nagyon egyszerű receptje van, és mégis működik. Tehát fura, hogy a reklámokban mégse látsz ilyet, hogy ettől akár meg is lehet gyógyulni, például a refluxból, vagy bármiből, tehát mindig csak megpróbálják eladni neked azt, amit újra meg újra megvehetsz, ugye, mert hát a meggyógyított beteg az egy elvesztett ügyfél, ugyebár. Úgyhogy mindenkinek, aki reflux problémákkal küzd, én ajánlom, hogy próbálja ki ezt. Nem tudom, hogy látjátok jól, így néz ki. Igazából ennek csak annyi a lényege, hogy evés előtt 15 perccel, vagy evés után 15 perccel beveszel napi 2-szer ebből. Nekem 3 hónap kellett, és a több éves ilyen reflux problémámat eltüntette, megszüntette igazából. Tehát most nagyon ritkán, hogyha még van savam néha, akkor bekapok még egyet ebből a tablettából, de amúgy nem kell használnom. Tehát már abszolút, előtte pedig napi szinten több mindenfélét vettem be, hogy szüntetni tudjam a gyomorsavamat. Volt úgy álmomba fölkúszott idáig a gyomorsavam, megmarta itt a nyelőcsövemet. Reggel fölébredtem, azt hittem, hogy szívrohamon volt az éjszaka, vagy valami, mert napokig fájt itt középen. Aztán végül kiderült, hogy csak a gyomorsav visszaáramlott, azt megmarta fekve állapotba a nyelőcsövemet. Tehát el tud durvulni ez a probléma is, úgyhogy nem tudom, én mindenkinek ajánlom, aki ilyen problémával küzd, hogy elsősorban keresse meg, mi az, amitől mindig sava lesz. Nekem az én esetemben a szénsavas italok voltak a probléma, bármilyen fajta szénsavas ital. Tehát első körben természetesen azokat elhagytam, tehát szénsavas italokat elhagytam. És mellé szedtem még ezt a Gastrobon tablettát, és abszolút tünetmentes lettem, tehát már több mint 2 éve, hogy nem kell szedjek savlekötőket, meg semmit. Mondom, néha napján bekapok egy tablettát ebből, de igazából ennyi. Tehát amikor nagyon savam van, akkor evés után vagy előtt egy 15 perccel elfogyasztok belőle egyet, és utána megint nincsen problémám. Tehát mindenkinek ajánlom, hogy aki ilyen problémákkal küzd, hogy ezt mindenképp próbálja ki, mert ha nekem segített, még másnak is segíthet, és igazából ez nem egy gyógyszer, hanem csak egy ilyen sima gyógynövény kivonat igazából, tehát nem minősül gyógyszernek. Úgyhogy mindenkinek ajánlom, hogy próbálja ki, és hát ha nektek is segít. Sziasztok!